Értünk, és látszik, hogy az egészséges életmód és a keleti szemlélet azért mindegyikünket megérint, és mindegyikünk látja benne egy picit a másik utat, mint ami jelen pillanatban van az egészség felé. És két kivételes, nagyon-nagyon kivételes vendégünk van, olyan vendégünk, akit majd Mr. Gigit, aki a DXN céget is képvisel, hiszen ő a marketing igazgató, és ő vendégei által jutottunk mi el a nagyon híres indiai professzorokig. Nyugodtan csak foglalnak bárhol helyet. És a cél az, hogy egy picit betekintsünk abba az életmódba és abba az életstílusban, amit ők már nagyon-nagyon régóta élnek. Hát most együtt töltöttünk velük már egy fél napot, és valóban amiről beszélnek, ők úgy élnek. Tehát nekünk ez így furcsa még, de szokni kell. És pár szóban azért szeretném előtte bemutatni még Mr. Gigitet, aki csak hogy ugye az ember mindenki el tudja helyezni, hogy hogyan kerültek ide a vendégek, pár szót beszél a DXN cégről, és utána jönnek a kedves vendégeink, akik az ajurvéda életmódról és annak a gyakorolt, az élettanilag gyakorolt hatásairól fog beszélni, úgyhogy fogadják el sok-sok szeretettel Mr. Gigitet. És egy nagy tapsot szeretnék Lanckor Kittinek is, aki segít megérteni a vendégeinket, és fog tolmácsolni ma este, hogy biztos nem lesz egyszerű a téma, de ő meg fogja oldani ezeket a dolgokat, úgyhogy mindenki érezze magát nagyon jól. Lesz egy kis szünet, mert egy 2 órásra terveztük ezt a programot. A házaspárnak mind a 2 tagja fog beszélni, hiszen teljesen különálló területen specializálódtak, úgyhogy egy ilyen 5 perces egészségügyi szünetet a 2 előadás között fogunk tartani, úgyhogy senkinek nem kell izgulnia, és nagyjából fél 8-ig terveztük az egészet, addigra biztos, hogy vége lesz, jó? Mindenki érezze magát nagyon jól, és átadom a szót vendégeknek. So, Eureka. Good morning. So they know why we say good morning? Tudják önök, hogy miért mondjuk azt, hogy jó reggelt? Nem. No? No? You should know. Definitely you are the mother-in-law of Mr. Subhash. Önök bizonyára tudnia kell, tisztelt célnőtől. How many of you drink kave, DXN kave? Hányan önök közül isznak DXN kávét? All of you? Then always you regard only. Akkor ezt együtt. Because of the freshness and energy, we say always good morning. A frissesség és az energia miatt mindig azt mondjuk, hogy jó reggelt. Not only coffee, all products of DXN. Nem csak kávét, hanem mindenféle terméket, ami a DXN-é. You call any of DXN offices in Dubai or America or Australia, good morning DXN or Eureka DXN. Bármilyen üzletet felhívsz Dubajban, Ausztráliában, vagy akármelyik országban, akkor azt mondják az irodában, hogy jó reggelt. Even in the evening. It's a policy. Yeah, so this is the reason. Ez az oka. Actually, I was really surprised to see such a large audience here today. Igazából meg voltam lepődve, hogy ekkora hallgatóságot látok itt ma. Because when Mr. Subhash told me I need a presentation in Sopronban, Mikor a Szabolcs azt mondta nekem, hogy tartanom kell itt Sopronban egy előadást, I thought some 10 people will be there. azt gondoltam 10 ember jön el, But I had day for yesterday a presentation in Madrid. It's more than that. de aztán hallottam, hogy Madridban mekkora volt a százalék, és ez több itt. So congratulations to you. Okay. How many of you are not a member of DXN? Not yet a member. Hányan önök közül még nem tagjai a DXN-nek? New, yeah? So, hearty welcome to DXN. A round of applause. Forró üdvözlés és taps a DXN-nek. Okay, today is one of the best days in your life. A mai nap a legjobb a legjobb nap az életükben. Because this system, this business, this product can change the life of you. Mivel ez a termék és ez az üzlet meg tudja változtatni az életét. Okay. Today we are very fortunate. We have a great 2 personalities all the way from India. Ma nagyon szerencsések vagyunk, 2 nagyon nagyszerű személyiségünk van Indiából. So they are the one who are going to take the presentation. Ők azok, akik ma tartják az előadást. So before I introduce them, Mielőtt
mutatom őket. I would like to speak few words about DXN, Szeretnék előtte pár szót beszélni a DXN-ről, especially for those who have come first time. és különösen azoknak, akik most jöttek először. So DXN is a Malaysia-based company. A DXN egy maláj alapítású cég. We propagate health, wealth and happiness throughout the world. Egészséget, bőséget és boldogságot próbálunk népszerűsíteni a világban. Because these are the three things human being need in this world. Mivel ez az a három dolog, amire az embereknek szüksége van a világban. And that is the three things which most of the people do not have in this world today. És ez az a három dolog, ami az embereknek nincsen manapság. So first is health, second is wealth, third is happiness. Az első az egészség, a második a bőség, a harmadik pedig a boldogság. So during the last 21 years, Az elmúlt 21 évben DXN has been spreading this message through its products all over the world. a DXN a termékein keresztül népszerűsítette ezt az üzenetet az egész világban. Now in more than 150 countries our products are available. Több mint 150 országban kaphatók DXN termékek. The speciality of DXN is its products one. A DXN-nek a különlegessége elsősorban a termékek. We are the largest producer of Ganoderma mushroom in the world. Mi vagyunk a legnagyobb Ganoderma termelők a világon. Organic Ganoderma. Ráadásul természetes, tehát bio Ganoderma. It can provide you real health. Igazi egészséget tud biztosítani. So how it is, you will see in the next session. Hogy hogyan, azt a következő előadásokból meghallhatják. So health is not enough, Tehát az egészség nem elegendő. right? Így van? We need wealth. A bőségre is szükségünk van. So definitely when you need to consume this product and when you become healthy, you need wealth too. Ez természetes, mert hogyha elkezdi fogyasztani a termékeket és egészségesebbé válik, akkor arra is szükség van, hogy bőségben legyen. So DXN has designed the marketing of these products through a particular system through which you can get income too. És a DXN ezért úgy alkotta meg ezt az egész céget, hogy bevételhez is jusson az, aki fogyasztja a termékeket. One question you may ask is why these products are marketed through this direct selling system. Az egyik kérdés, amit kérdezhet, hogy miért ezáltal a marketingrendszer, miért MLM által van a termék eladva. The reason is very simple. Azok nagyon egyszerű. For us, whether it is direct selling or through pharmacies or the shops and stores, both are same. Számunkra az, hogy a termékeket gyógyszertárakban, vagy direkt értékesítésen keresztül, vagy a szupermarketekben adjuk el, az ugyanolyan. But for the consumers, people who are consuming this product, there is a big change, big difference for them. De azok számára, akik fogyasztják a terméket, számukra ez egy igen nagy különbség. Because this Ganoderma capsules or powder or coffee, all the products, every human being wants. Mivel ezek a termékek, a kávék, a kapszulák és más termékek, ezek olyanok, amit minden ember szeretne, hogy az övé legyen. When they start consuming this product, they really start feeling they are becoming better and better. Amikor elkezdik fogyasztani ezeket a termékeket, akkor érzik, hogy egyre jobbá és jobbá válik az egészségük. But the question is, this Ganoderma is not a very cheap mushroom. It is a very expensive or very superior quality mushroom. De a kérdés az, hogy ez a gomba, a Ganoderma nem egy olcsó gomba, egy nagyon drága és egy nagyon prémium gomba. So ordinary people may not be able to buy if it is from their pocket. Így az emberek nem tudnák megfizetni ezt zsebből. For long term. Hosszú távon. So there comes a question, how can I get this product at a lower rate or free? És így jön be a kérdés, hogy hogyan tudják az emberek ezt megszerezni maguknak hosszú távon, alacsony áron. That's why the company decided to bring these products through direct selling system. Ez az oka, amiért a cég behozta a termékeket a direkt értékesítési rendszerbe. Where all the money which would have gone for marketing and the store given back to the consumer. És így az összes pénz, amit marketingre költenének, vagy arra, hogy eljusson a különböző boltokba, ez visszakerül a fogyasztókhoz. So that's why you cannot see any advertisement of DXN.
Ez az oka, hogy nem láthat senki semmilyen reklámot a DXN-ről. And in any of the shops, Tesco or pharmacies, our products are not available. És ezért van az, hogy a Tesco-ban vagy a gyógyszertárban sem kapható. It's only cultivated, produced and marketed by DXN. Ez egyedülállóan a DXN által termesztett és értékesített. And today DXN is one of the fastest growing direct selling company. Már a DXN vált a világ leggyorsabban fejlődő, növekvő direkt értékesítő cégévé. 25th biggest company in the world today. A 25. legnagyobb cég a világon, MLM cég ilyen. During the last 3-4 years, DXN has grown very big in Europe itself. Az elmúlt 20 évben, Europe. 40 years. Last 3 years. Az elmúlt 3 évben Európában is nagyon teret nyert a DXN. We are opening branches in all the European countries one by one. Külön irodákat nyitunk egymás után Európában, különböző országokban. So the opportunity for you is, A lehetőség így számukra, önök számára az, still there are thousands of people who have not come to know about this product. még így is van több ezer ember, akik nem tudnak még semmit ezekről a termékekről. They are waiting for somebody to tell them. Ők arra várnak, hogy valaki elmondja nekik. Who are that? Kik azok? It's you. Ti vagytok, önök. Okay? So for that we have brought two prominent figures from India. Ezért itt van két nagyon előkelő személyiség Indiából. Dr. Sunanda Ranade and Dr. Subhash Ranade. Dr. Sunanda Ranade. They are Ayurvedic doctors from India Ajurvéda orvosok Indiából, who started practicing Ayurveda before many of us were born. akik már akkor elkezdték az ajurvédát gyakorolni, mikor még közül sokan meg se születtek. For the last 50 years they have been practicing Ayurveda. Az elmúlt 15 évben gyakorolják az ajurvédát. They are the chairman and vice chairman of International Academy of Ayurveda. Az úr a Nemzetközi Ajurvéda Akadémia elnöke, a felesége pedig az elnök helyettes. They have been traveling more than 60 countries in different parts of the world during the last 40-50 years and giving lectures. Az elmúlt 40-50 évben rengeteg, több mint 60 országban utaztak. Dr. Ranade has written more than 150 books. Több mint 148 könyvet írt a professzor úr. So this is a great opportunity for the people of Sopron to learn what is Ayurveda, what is DXN, how DXN products are connected to Ayurveda, and how it is good for our health. És ez egy nagy lehetőség a soproni emberek számára, hogy megtapasztalják, hogy mi az az ajurvéda, hogyan kapcsolódhat a DXN az ajurvédába. They have been treating many patients along with the DXN products also, along with their Ayurvedic practice. Az ő ajurvéda tapasztalatukkal és a DXN termékekkel együtt nagyon sok betegnek segítettek meg. Request you all to give a big round of applause and welcome. Yes, this is the slide, right? Yeah. So namaste. Because whenever we come from India, we start with the namaste. That is the greeting from India brought to you to keep your health in a good condition. And Indiában úgy köszöntjük az embereket, hogy namaste, és ez azért, hogy az emberek számára egészséget hozzon és az egészségben tartsa őket. So we will start with what is Ayurveda, Az ajurvédával kezdünk, and I would like to know how many of you know about Ayurveda. azt szeretném tudni, hányan önök közül tudnak az ajurvédára. So what is the meaning of Ayurveda then? Mi az ajurvéda jelentése akkor? Ki tudja?
The science of life. They know Yes, this. yes. It's the science of life. Correct. So you can see there are two words. One is Ayu and second is Veda. So Ayu means life and Veda means the science. Ahogy láthatják, két szóval áll, Aju az életet jelenti, a Véda pedig a tudományt. It is 5000 years before Christ. 5000, Krisztus előtt 5000 évvel már létezett. But the beauty of this science is that it has never changed since that time. De a szépsége az, hogy attól az időtől kezdve nem változott. So whatever given there as a basic principles, Amit adni fogok, azok alapelvek, you can use that basic principle today also. amit ma is tudnak használni. Ott van. And it is the only oldest healthcare system Ez az egyedüli legrégebbi egészségügyi rendszer. Previously it was in India only, but now it is everywhere in the world. Korábban ez csak Indiában volt, de most már az egész világon. And the principle of this system is that it tells you what is the beneficial for your life, Ez az alapelv azt mondja el, hogy mi az a jótékony hatás, amit az Ajurvéda ad, and what is harmful to your life. és mi az, ami káros az ön életére. So initially teaching was privately based system. Initially it was, Kezdetben egy tanítási módszer volt, and it is called Gurukul system. és ezt úgy hívták, hogy Gurukul rendszer. In previous time there were no books, nothing, so everybody has to go to his master's house and give their services to master. Korábban nem voltak könyvek, és a tanítványoknak el kellett menni a mesterhez, és szolgálatot kellett teljesíteniük. And then they can learn about the Ayurveda or the science of life. És így tanulhattak az Ajurvédáról, az élettudományáról. So at the age of 6 years, a person can go to the master's house, and at the age of 22 years, he can complete his education. 6 éves kortól már a gyerek elmehet a mesternek a házába, és 22 éves korában befejezheti a tanulmányait. So you can know now it is university-based education. Ma egyetemre alapuló oktatása van. We have taken the education in Pune University. Puna nevezetű városban van az egyetem. Pune is near the Mumbai. Most of you people must have heard the name of Mumbai or Bombay. Bombay vagy Mumbai mellett van ez a város. And the Pune is near south to the Mumbai. Délnek van Mumbaitól. So there are 263 institutions affiliated to different universities. 263 intézmény van, amik az egyetemekhez kapcsolódnak, And they give undergraduate as well as postgraduate education in the university. és nem csak diplomás, vagy diploma alatti, illetve posztgraduális képzéseket is adnak. And now there is extensive research is also going on, És már egy nagyon széleskörű kutatás is folyamatban van mára, and their treatment in various institutions. és kezeléseket végeznek nagyon sok intézményben. You can see the Pune University, Itt láthatja a Pune Egyetemet, and this is the university where we learn our Ayurvedic education. ez az az egyetem, ahol mi az Ajurvéda tudásunkat megszereztük. So what is the aim of Ayurveda? Tehát mi az Ajurvéda célja? The first aim is maintenance of the health Az első az, hogy fenntartsuk az egészségünket, and prevention of the diseases.
és hogy megelőzzük a betegségeket. And through that you can get the longevity, which is the healthy longevity in your life. És ezáltal lehet elérni a hosszú életet. So main aim is to give the healthy life. Az én célom, hogy az egészséges életmódot adjam, And if you get any illness or the disease, és hogyha bármilyen betegsége van, vagy fertőzés, then there are herbal treatments for that diseases. ezekre van gyógynövénykezelés bármilyen betegségre. So for the healthy life, you have to follow the proper rules and regulations in your life. Tehát az egészséges életért hogyan kell követni ezeket a szabályokat és betartani őket. Ez a Ajurvéda szabályok. So what are the specialities of Ayurveda? Tehát mik az Ajurvédának a különlegességei? The first thing is it is individually oriented medicine. Ez azt jelenti, hogy egyénekre szabott gyógynövényekről van szó, And it recognizes the effects of mind, diet, lifestyles on the health. és mindez felismeri a hatásait az elmének, a táplálkozásnak, az életmódnak, ami hatással van az egészségre vagy a betegségre. So it is also in the diseases, the same way you have to consider mind, diet and the lifestyle. És ugyanígy a betegségeknél is ezekre kell fókuszálni, az elmére, a tudatra, a táplálkozásra, az életmódra. Its Ayurveda methods can be easily applied to everyone and aim at treating causes and not suppressing the symptoms. Az Ajurvéda módszerek könnyen alkalmazhatók, és az a célja, hogy kezeljék az okokat, és ne pedig elnyomják a tüneteket. And that's why it is called active therapy, Ezért hívják úgy, hogy aktív terápia, and it gives emphasis on self-care. és ezért a hangsúlya az öngyógyításon van. So you can see there are 8 branches in Ayurveda. 8 ága van az Ajurvédának. The first branch is called the internal medicine, Az első ágazat a belső gyógyászat, orvoslás. and in Ayurveda it is called Kaya Chikitsa. A indiaiul így hívják, vagy Indiában így hívják. Kaya means the body and Chikitsa means the treatment. Az egyik része azt jelenti, hogy test, a másik pedig a kezelést. The second is the surgery. A második a sebészet. The third is ear, nose and throat and ophthalmic diseases. A harmadik a fül, az orr és a torok és az ehhez kapcsolódó betegségek. Then there is gynec and pediatrics. És a negyedik az a nőgyógyászat és a gyerekekkel foglalkozó orvoslás. It deals with the women and the children. A nőkkel foglalkozik és a gyerekekkel. Then there is toxicology. Van a méregtelenítés, Then there is psychiatry also. a pszichiátriai ág, Then it has also improving the progeny. és hogyan lehet javítani a teherbeesést. And we call it as a Vajikarana. Úgy hívjuk, hogy Vajikarana. Vajjikarana. Meaning of the Vaji is the horse. Az első a lovat, horse. Horse. House. Az első a házat jelenti. And the person who takes this, he has a power just like a horse. Mégiscsak ló, és az, aki ezt az erőt uralja, akkor olyan ereje van, mint a lónak. Last is Rasayana, Az utolsó a rasayana, that is rejuvenation. ez a megfiatalítás, So it keeps you young. fiatalon tart. If you take that herbs, then you remain young for a long time. Hogyha ezeket a gyógynövényeket használja valaki, akkor örökké fiatal tart. So these are mostly 8 branches.
Tehát többnyire 8 ága van, but now other branches has also come up, de azóta már több ága is kialakult, like the nutrition and herbology. úgy, mint a táplálkozástudomány és a gyógynövénytan. So what are the basic principles in Ayurveda? Tehát mik az alapelvek az Ajurvédában? Two times back. This is the physiology of the human body. Physiology. Ja, ez a filiológiája, ahogy az ember működik. So it is composed of three dosha, that is three energies in the body. Tehát az emberi test a tridósából épül fel, ami a 3 energiája a testnek. Then 7 tissues. 7 szövetfajta. We will talk about that in detail later on. Később részletesen beszélünk róla. And the waste products. És a salakanyagok. Then there are important organs Vannak nagyon fontos szervek, like the sense organs and motor organs. úgy, mint az érzékeléssel és a motorikus dolgokkal kapcsolatos szervek, And there are various channels in the body. és számos csatorna van a szervezetnél erre. And the other components are ojasa, Más eleme az az ógyász, that is the essence of all 7 tissues, ez a lényege a 7 szövetnek, on which the immune system is based. amivel az immunrendszer a legjobb lesz. Again there is concept of Agni, Van egy másik koncepció, az Agni, and we will come with the Agni in later stage. erre rátérünk később megint. Here you can see the figure. Itt láthatjátok a testet, láthatják. So here the universe as well as man is shown in this figure. És itt van az univerzum és az ember ebben a képben. So man is microcosm, Az ember a mikrokozmosz, while the universe is macrocosm. míg az univerzum az a makrokozmosz. So whatever present in the universe, Akármi jelen van a világegyetemben, that is present in the human being, ez ugyanúgy jelen van az emberi testben, and that is the base of Ayurveda. és ez a legjobb, erre alapszik az Ajurvéda. We have already seen that whatever the principles are there in the universe are present in the man. Ahogy láttuk, ami az univerzumban, a világegyetemben megjelenik, az megjelenik az emberben is. So there are 3 energies in the universe. 3 energia van az univerzumban. First is the principles of movement, Az első a mozgás alapelve, that is the present in the body in the form of vata energy. ez az emberi testben a vata energia által van képviselve, That is responsible for the movements in the body. ami a testben a mozgásokért felelős. The second is the principle of transformation, A második alapelv az átalakulás, and that is the energy goes with the pitta és ez az in az the body. energia, ami a pitta nevezetű a testben. And that is related with the Agni, Ez van kapcsolatban az Agnival, where it transforms all whatever is in your body, it gets transformed with the help of Agni or with the Pitta. és ez az, ami az Agni vagy a pitta segítségével átalakul a testünkben. And the last is the
principle of cohesion or coldness. Az utolsó pedig a hideg alapelve, vagy pedig a kohézió, az összetartás alapelve. And that is related with the kapha, the third energy in the body. És ez kapcsolódik a kapha energiával, a harmadik energiával a testben. So you can see in the universe, we can see the movement with the air. Így hát a testben láthatjuk a mozgást a levegő által, a levegővel. The same you can see inside the human body with the help of the movements in the form of vata. Így ezeket a mozgásokat a vata formájában lehet észrevenni a testben. In the universe you can see the sun, A világegyetemben láthatja a napot, where we get the heat from the sun, ahol a meleget kapjuk a naptól, but at the same time there is transformation also in the universe with the help of the sun. és ugyanebben az időben látható az átalakulása is ennek az energiának. So what happens? The evaporation of the water. You can see there is evaporation of the water with the heat of the sun in the universe. Ahogy a víz gőzzé válik a forróság által, The same function is done, transformation in the body with the pitta. ugyanez az átalakulás történik meg a testben a pita által. And in the universe you can see the third is the cohesion or the coldness. A testben a harmadik elem ez a kohézió, az összetartás vagy a hidegség. That is required for the protection in the universe. Similarly, it is get protected in the body also. Ezzel ellen védekeznünk kell, ahogy az univerzumban, úgy a testben is. Vagyis ez jelenti a védekezést. We have already seen about the vata. Itt látható a vata. So, out of 5 pentas, ether and air is present in vata. Az 5 elemből a vata a levegőt képviseli, And all the gross or subtle movements depends on vata. és minden nagyobb vonalú és finomabb mozgás a vata által történik. It controls the CNS and motor and sensory functions. Itt ez kontrollálja az agysejteket, a motorikus és az érzékeléssel kapcsolatos funkciókat. So whatever impulse starts from the brain, it comes to the different organs, Akármi történik az agyban, az megjelenik a különböző szervekben, and according to that you make the movements. és a táplálkozástól függően megjelenik a mozgásokban. It also had a function of giving out the waste product from the body. És még egy olyan funkciója van, hogy eltávolítsa a salakanyagot a szervezetből. And fear and anxiety are related with the vata. És a vatához kapcsolódik a félelem és a szorongás, idegesség. So pitta contains fire and water, A pita tartalmazza a tüzet és a vizet, and function is conversion or the digestion or the transformation. és ez képviseli az átalakulást, az emésztésnek a működését és az anyagcsere változásokat. So whatever food we eat, that is from outside, it has 5 elements. Bármit eszünk és beviszünk, ennek tűz eleme van, And they get transformed or get digested inside the body with pitta. és ez a szervezetünkben az emésztés által a pita segítségével alakul át, And then it makes suitable for our body. és alkalmassá teszi a szervezetünk számára. Desire like hunger and thirst goes with the pitta. A pitához tartozik a vágy, a szeretet, az éhség és a szomjúság, And
anger and hatred goes with the pitta. És ugyanúgy a pitával megy a harag és a gyűlölet. Then you can see the water and earth is go with the kapha element. A víz és a földelem a kapha energiával van. And main function is the protection. A fő működése a védelem. So new growth of the tissue is the main function of the kapha. Így a szöveteknek az újjáalakulása a fő működése, feladata. And it is responsible for the strength and immunity in the body. És ez felelős az erőért, az ellenállóságért és a védelemért a testben. So you can see here the qualities of this tridosha or the three energies in the body. Itt láthatók a minősége a tridósának, a három energiának a testben. Once you know this, it is easy to control all these three qualities and keep yourself healthy. Ha valaki ezt egyszer megtanulja, akkor könnyű lesz kontrollálni a szervezetet. So vata is cold, dry, subtle and moving. A vata a hideg, a száraz, a finom és a mozgó. Kapha, on the contrary, it is cold, but it is oily, it's not dry. Ezzel ellentétben a kapha hideg és olajos, nem pedig száraz. And it is heavy and stable. Nehéz és stabil, állandó. So cold is common in vata and kapha, Tehát a hideg az közös a vatában és a kaphában, but the other qualities are different in both of them. de a többi minőség az különbözik mind a kettőben. And pitta is hot, penetrating, slightly oily and flowing. A pitta forró, áthatoló, finoman olajos és áramló. The time has effect on the vata, pitta and kapha energy. Az időnek hatása van a három energiára, vatára, pittára és kaphára. So at the daytime, Ebédidőben, vagy napközben, from 6 a.m. to 10 a.m., kapha energy is more. 6-tól 10-ig délelőtt a kapha energia működik jobban. Why we should know this? Miért kellene ezt tudnunk? Anyone has answer for that? Bárkinek van erre válasza? Why we should know the timings? Az életvitelünket hozzáadjuk. Az életvitelünket hozzáadjuk. Táplálkozás miatt nem hiszem, mikor jön. Because of the nutrition, it's not easy what to eat. Once you know this, you can adjust according to that to control that energy in your body. Mihez ezt megtanulod, akkor tudod a táplálkozásod ehhez alakítani, és kontrollálni a testedet. For example, in the morning we take the breakfast. Például reggel reggelizünk. And in Western countries we have seen that in the morning the people like to drink the cold juices as well as yogurt. Az európai országokban láttuk, hogy reggel az emberek szeretik inni a hideg italokat, a joghurtot és a dzsúzokat. But that is not good, because even if you take the cereals, you take with the cold milk. De ez nem jó, mert hogyha műzlit tesszük, akkor azzal vele isszuk a hideg tejet. And we have seen the quality of the kapha as a cold. És mi láttuk, hogy a kafának van egy minősége, mint a hideg. So it is better to have herbal teas or anything warm at the time of the breakfast. Itt sokkal jobb, hogyha a reggel idejében meleg teákat, gyógyteákat iszunk. Then you can keep this kapha energy in a good condition. Így lehet a kafa energiát jó állapotban tartani. Then from 10 to 2 in the afternoon, that is the pitta energy in your body is more. 10-től 2-ig a pitta energia van, ami jobban érvényesül a testben. And we should know this because we are taking the lunch or the food at that time. Ez fontos tudnunk, mert ekkor veszünk magunkhoz az ebédet.
and it gets digested very well if you take at a particular time and you make it rhythmic to make your health in good condition. És ez nem mindegy, hogy mit veszünk magunkhoz, és hogy mikor, mert ez segít az emésztésben. Again, the Vata energy is more from 2 to 6 p.m., 2 p.m. to 6 p.m. Ugyanúgy a Vata jó 2-től 6-ig délután. And the same cycle is repeated from 6 to 10 p.m. with the Kapha. Ugyanez a kör ismétlődik meg 2-től 6-ig a Kaphával. Then 10 to 2 a.m. with the Pitta. Aztán 10-től 2-ig a Pitával. And from 2 a.m. to 6 a.m. with the Vata. És hajnali 2-től reggel 6-ig a Vata. So once you know how these energies are more at particular time, Mihez tudod, hogy a különböző ételek melyik különböző időszakokban jók, then you can adjust according to that to control all these energies in the body. akkor tudsz alkalmazkodni a táplálkozáshoz, és így a szervezetet is harmóniába hozni. Ayurveda says that you have to take the lunch heavy or large in quantity when your Agni or the Pitta is having in a good condition. So it can digest that food. Hogyha az Agni és a Pitta elmondja, hogy hogyan kell elfogyasztani az ebédet, és az legyen nagy, és sok, és akkor sokkal jobban megy az emésztés. But in the evening, this is the period of the Kapha when the Pitta energy is low. Az este a Pitta energiáé, Low. a Pitta energia alacsony, és a Kapha a magas. So you have to take the light diet like the soup, rice or anything light that can easily get digested. És ilyenkor kell enni a könnyű ételeket, a leveseket, ami ekkor tud könnyen emésztődni. Then you can also decide at what time you can go to the bed to take the sleep. És azt is el lehet dönteni, hogy mikor menjünk aludni. So it's most important thing you should know about all these three energies in the body. Legfontosabb erről a 3 energiáról tudni a szervezetünkben. There is also effect of the seasons on these three dosha or the three energies. Az évszakoknak is ugyanúgy hatása van erre a 3 energiára. Early winter, when it is cold and dry, Vata is more in the body. Amikor korai tél van, és hideg van, és szárazság van, akkor a Vata többet van a szervezetünkben jelen. In the summer there is excessive heat, that's why Pitta is more in the body. Nyáron, amikor nagyon magas a hőség, akkor a Pitta van jelen a szervezetünkben. And in late winter, when it is very cold and humid, the Kapha energy is more. A Kapha pedig a késő téli időszakban van jelen, amikor párás és hideg van. So you have to adjust according to the seasons to keep this energy in a balanced condition. Szóval hogyan tudunk alkalmazkodni az évszakokhoz, hogy ezt a 3 energiát egyensúlyban tartsuk? Then we come for the further the 7 tissues which we have already seen. There are 3 energies and 7 tissues in the body. Ahogy már láttuk, van 3 energia a szervezetben, a testünkben, és 7 szövet. So when we eat the food, when we eat the food, A liszte, when we eat, mikor we take eszünk. the food. Food, okay. Yeah. Amikor eszünk. The first tissue formed in the body is a rasa. Az első szövet a szervünkben a rasa. In English it is called plasma. Ez a plazma magyarul. Angol. Then the second tissue is rakta. A második szövet a rakta. Then it is cells, RBC, WBC, platelets and all other, that is the blood in the body. Ez a sejtek és a vérhez kapcsolódó dolgok. The third tissue is mausa. A
harmadik szövet a mamsa, that is muscles. ezek az izmok. Then comes the meda, that is fat. Aztán jön a méda, ami a zsír, Then comes the asti, that is bones. és jön az aszti, ami a csontok. Then comes the majja or nerve tissue. Aztán jön a magya, ami az idegszövetek. And the last is the shukra, that is reproductive tissue. És az utolsó a sukra, ami az újra termelődő szövet. So if you dissect the body of a human being, dissect, open, Hogyha megnézzük egy emberi testet felnyitva, you can see under the skin, a bőr alatt láthatja, first tissue, that is plasma. az első szövet a plazma. Then comes the rakta. Aztán jönnek a sejtek, a vérhez kapcsolódó. Then there is a muscle. Aztán jön az izom. Under the muscle there is meda. Aztán jön a zsír, a méda. And asti is covered by the muscles and meda. A csontot That is a bones. zsír és az izmok borítják. And then comes the majja, that is inside the bone, that is bone marrow. Aztán jön a csontvelőben az idegsejtek, szövetek. And lastly the shukra or the reproductive tissue, that is present in the whole body as such. És az utolsó, ezek az újra termelődő szervek, amik az egész testünkben jelen vannak. The function of the rasa is to give you the maximum energy, A plazmának az a lényeg a rászának, hogy a legtöbb energiát adja a testünknek. and it is called prinana in Sanskrit. Szanszkritül ezt prinanának hívják. The rakta gives you is a lifeline of everybody's life. Rakta, that is blood, Rakta a vér, ami Yeah. az életvonal. and it's called jivana. Csívana, így hívják. Then the muscles are for the covering the bones, Az izmok azért vannak, hogy fedjék a csontokat, and then you can see the other things which we have talked just now, és aztán láthatják a dolgokat, one by amikről one. lépésről lépésre most. Then we come for the constitution or the body type. És most látjuk a testtípusokat, egy felépítését egy testnek, And it is very, very important to know the body type for each and everyone. ez nagyon fontos, hogy mindenki tudja a saját testtípusát. And Ayurveda is a science which have tailor-made every individual's constitution. És az Ajurvéda egy személyre szabott kezelés. So she is not like her. She is not like her. Ő nem olyan, mint ő, Or she is not like him. és ő nem ilyen, mint a férfiak hátul. So all the people who are sitting here are different from each and other. Mindenki, aki itt ül, különbözik a másiktól. And that is called a constitution. Ezt hívják a felépítésnek. And it is formed at the time of the conception only. És ez már a fogantatásnál eldől, And it depends on the three energies in the body. és ez a három energiától függ a testben, That is Vata, Pitta and Kapha. ami ez a három energia. There are 7 types of this constitution. 7 típusa van a testfelépítésnek is. In general, you should know this because it's a long topic and it's not easy to cover within 1 hour. Az indiaiak tudják, hogy ez egy nagyon hosszú téma, és egy óra alatt nem lehet ezt fedni. So first is either Vata or Pitta or the Kapha constitution. Először is vagy Vata felépítés, vagy Kapha, vagy pedig Pitta felépítésről beszélünk. Then there are dual constitutions. És aztán vannak kettős felépítések is. You can call it Vata Pitta Hívhatjuk Vata Pittának, or you may call it Pitta Vata, vagy Pitta Vatának, then Pitta Kapha vagy Pitta Kaphának, or Kapha Pitta. vagy Kapha
vitára. Then kapha vata or vata kapha. They can understand, I know. It's fun. So it depends on how many points given on this as present in your body, and on that depends your constitution. Megmutatja, hogy milyen típusok vannak, és ezek az a kettősség adja meg a testfelépítést. So there are, last is given all equal, means vata, pitta and kapha in equal also. Van olyan is, amikor mindegyik azonos. But you will never get this type of constitution, De sosincs egy ilyen testfelépítés, or even you will not get single vata, single pitta or single kapha constitution as such. úgy, ahogy senkinek sem lehet csak egy energiából álló testfelépítése. There are always dual constitution in all of us. Mindegyikünkben kettős testfelépítések vannak. And we have made the questionnaire for this, and you have to answer that questionnaire and find out which energies are prominent in you, Készítettünk egy kérdőívet, és mindenkinek ki kell találnia, hogy melyik energia, ami dominál benne. and then you can decide your constitution. És így meg lehet határozni a testfelépítését mindenkinek. We have seen that. But there is psychological functions are also given there, Pszichológiai működések is kapcsolódnak ehhez, and that psychological attitude depends on the psychology or the mind. There are three qualities of the mind. az elmének három eleme van, minősége van, és a pszichológiai viselkedésünket is befolyásolja a testfelépítésünk. So these three qualities are sattvic, rajasic and tamasic. Ezt a három elemét az elmének így hívják, ahogy említette. And you have to find out which qualities are predominant in you, Meg kell találni, hogy melyik az, ami a szervezetünkben nagyon motivál, and then you can give the answer for psychological attitude. és így lehet megadni a választ a pszichológiai viselkedésünkre. And there are 10 other miscellaneous points also. You have to answer that, and then you have to find out your constitution. 10, nem jut eszembe. Miscellaneous, what does it mean? Miscellaneous means other than all these physiological, physical and psychological. És 10 más jellegű kérdés is van benne. It is complicated, but once you learn this, it's very good for you. Ha valaki ezt megtanulja, az nagyon jó lesz, hogy fenntartsuk az egészségünket. And in Ayurveda, constitution is the key for your health. Az Ajurvédában a felépítés a kulcs az egészségünkben. So understanding your own prakriti, you have seen that is good for your health because you are predisposed to certain diseases. Hogyha megértjük a saját pákrutinkat, akkor ez a kulcs az egészséghez, mert minden egyes testfelépítés így nem teszi ki magát különböző betegségeknek. Because Vata people are prone for the diseases like arthritis. A Vata típusú emberek hajlamosak artritis betegségekre. While the Pitta people are prone for the hyperacidity and allergic reactions. A Vata típusú emberek A Pitta emberek hajlamosak a túl savas betegségekre okozta betegségekre és az allergiára. And the Kapha are prone for the obesity, heart diseases and diabetes mellitus. A kapha pedig hajlamosá teszi az embert az elhízásra, a diabéteszre és a súlyosabb betegségekre. So you have to choose proper food according to that.
Hogyan kell tehát a táplálkozás szerint a megfelelő ételeket magunkhoz venni, exercise and yoga postures, gyakorlatok és joga pozíciók, then proper job to maintain your health, megfelelő munka, hogy fenntartsuk az egészségünket, and then you can avoid the diseases which are prone in particular constitution. és hogy elkerüljük ezáltal a betegségeket, amiket a különböző testfelépítések hajlamossá tesznek. And for the longevity, you can also choose the rasayana according to your constitution. És a hosszú élet eléréséhez a rasayánát is használhatjuk a testfelépítésünk szerint alapján. So this rasayana gives you healthy long life. A rasayánát a hosszú egészséges élethez használjuk. We have already seen, we will not go into detail about that, Itt látjuk, de nem megyünk bele részletesen. but you can see the pictures, then you will realize when we say the Vata constitution, the person should be like that. Hogyha látjuk a vata felépítést, akkor a kép alapján kb. Tudhatjuk, hogy milyen típusú emberhez passzol. And most of the time Vata is being movement. These people are always in a hurry or they make lot of movements. Women? More women? Movements. Okay. Ezek az emberek nagyon mozgékonyak, mindig mozgásban vannak. So they make all the time movements. They will not sit in one place. Mindig sietésben vannak, sietnek, nem tudnak megmaradni egy helyben. And for that they should be calmed down always. És ezért mindig így le tudnak süllyedni, hogyha nem sikerül. You can see the body frame is moderate. Itt láthatják a pita felépítésnél nagyon mérsékelt a test kerete felépítése. The skin is oily and warm. A bőr az olajos és meleg. They are aggressive. Ja, agresszívak. And tendency for we have seen already. So we will not go in detail. És az, hogy mikre hajlamosak, azt már beszéltük. And in the Kapha constitution you can see the thick body frame. A kapha testfelépítésnél egy sűrű testet látunk. And with the good musculature. Jó izomzattal. And they have the good memory and deep voice. Jó a memóriájuk és mély a hangjuk. Only thing is that these people, they don't like to move from one place to other. They choose sedentary work, sitting in one place. Ezek az emberek nem szeretnek egyik helyről a másikra menni, szeretnek egy helyben ülni. This is the most important topic for all women in the world. Ez a legfontosabb téma minden nő számára a világban. And I think most of the women, they like to cook. És úgy gondolom, hogy a legtöbb nő szeret főzni, vagy szeretne főzni. And Ayurveda has given importance to the food. És nagyon nagy dolgokat tett az Ajurvéda az ételhez, az ételek kapcsolatban. And the nutrition is, first thing is that whatever rasayana you get is from the food. És az első dolog, hogy bármit is a rasayanából kapunk, az az első az étel. So if you eat the fresh organic food, Hogyha friss, szerves ételt eszünk, then that is good for the health. ez jó az egészségünk számára. Only thing is that you have to think how to prepare that food. Az egyetlen dolog, amit meg kell gondolni, hogy hogyan készítjük el And ezt az most ételt. most important is in which utensils you are preparing that food. És a másik legfontosabb, hogy milyen eszközökben készítjük ezt el, konyhai eszközökben. In Western countries we have seen that most of the women like to cook in Teflon coated
pans, and that is not good for the health. Láttuk, hogy a nyugati országokban a nők szeretnek teflonbevonatú edényekben sütni, ami nem jó az egészségnek. If you want a maximum effect from the food, which gives you the life force, Hogyha a legtöbb energiát akarjuk használni az ételből, then you have to cook in a proper way, in proper utensils as such. akkor megfelelő minőségű és értékű eszközökben kell főzni. Upanishad and Ayurvedas has given the importance of the food on body and the mind. Az Upanishadok, ezek a Véda. szövegek és a védák, ezek elmagyarázzák az étel jelentőségét, fontosságát a test számára és az elme számára. So when we eat the food Ha megesszük az ételt, and when it gets digested, és hogyha elmésztődik, a minute part of it goes for the nourishment of the mind. egy kis része az elme tápláléka lesz. So it is important to choose a proper food. Ezért fontos, hogy megfelelő ételt válasszunk. Ayurveda has given emphasis on a vegetarian food. Az Ajurvéda hangsúlyozza a vegetáriánus táplálkozást, But also mention the qualities of the non-vegetarian food also. de megemlíti a nem vegetáriánus ételek fontosságát is. But the best is the vegetarian food, which is easy for the digestion De a legjobb az a vegetáriánus étel, ami könnyű az emésztésnek, and gives the sattvic, increases the sattvic quality of the mind. és a sattvi minőségét erősíti az elmének, az agynak. So it also gives you the strength, immunity, Tehát ez használ az erősségnek, az ellenállásnak és az immunrendszerünknek. then luster and energy. Luster. That is the skin, which is the good skin luster. Okay. Yeah. És ez a bőrünknek és a bőrünkre és az energiánkra is kihat. So in Ayurveda, the energetic principles are based on the 6 tastes which we eat. Az Ajurvédában a 6 különféle ízre helyezik a hangsúlyt. And these 6 tastes are sweet, Ez a 6 íz az édes, then sour, a savanyú, then salty, a sós, pungent, pungent, picante, az erős, csípős, then astringent and bitter. a keserű és Bitter astringent. and bitter. Bitter is okay, Astringent. what is that? Don't have. When you take it, What it kind of- reduces the secretions in the mouth or anywhere. It is called astringent. Like coffee, Coffee, okay. if you drink it, it reduces the secretions. So it is bitter and astringent. Tehát a keserű és egy olyan, ami savas. Yeah. Aha, savas, okay. Mint bele a kávé, amilyen hatása van. And five on this 6 days, they all things depend because it has a tendency out of these 6 days, they have the tendency to control your vata, pitta and kapha energy. És ezek az ízek befolyásolják azt, hogy milyen betegségekre vagyunk hajlamosak. So sweet, sour and salty taste are good to control the vata. Az édes, a sós és a savanyú ízek jók arra, hogy kontrolláljuk a vizet. Opposite to that, the other 3, that is pungent, bitter and astringent, Ehhez hozzáadva a másik 3-at, a savasat, a keserűt és a csípőset. they are good for the kapha, to control the kapha in the body. Ez jó arra, hogy a kapha energiát egyensúlyban tartsuk a szervezetben. Opposite to that, if you take large quantity of the pungent, bitter or the astringent, Ezzel ellentétben, hogyha nagy mennyiségben szedjük a csípőset,
keserűt és a savasat. It increases vata in the body. Ez a vátát erősíti a szervezetünkben. And if you take the sweet, sour and salty, Ha a sós, édes és a savanyút veszük magunkhoz, it increases kapha in the body. ez a kafát erősíti a szervezetünkben. So it's easy to remember for vata and kapha, Így könnyű emlékezni a vátára és a kafára, but it's tricky in the pitta. de ez egy kicsit vicces, megviccelő a pitában. So sweet, astringent and bitter controls the pitta, Az édes, a keserű és a savas kontrollálja a pitát, van pitában. and the pungent, the salty and sour taste increases the pitta in the body. És a pitát erősíti a szervezetünkben a csípős, a sós és a savas. Ez. Savanyú. Szóval. What you have translated, I don't know. We have the video. Okay. I think it must be correct. So Ayurveda is the only science in the world that thinks the food or uses the food as a medicine. Az Ajurvéda az egyetlen tudomány a világban, ami az ételt orvosságként használja. So whenever there are diseases, the diseases are caused by the bad food or the junk food or any other food which is not suitable for your body, and you get the disease in the body. Bármilyen ételt eszünk és betegség történik, az a gyors étel, a rossz kaja miatt történik és okoz betegséget. But if you take the good and the healthy food, like the fresh organic food, then it is going to give you the good health. Hogyha egészséges és szerves ételeket veszünk magunkhoz, akkor ez biztosítja számunkra az egészséget. So Ayurveda is the lifestyle, Az Ajurvéda egy életmód, az életmód, and for that you have to follow the rules and regulation every day. és ezért kell követnünk a szabályokat és a különböző regulációkat. So when we are going to see the further, I think most of you will not believe on these things, that we have to follow all this. So first thing is that you have to get up before the sunrise. Most jönnek a szabályok. Az első az, hogy napfelkelt előtt kell felkelni. How many of you get up early in the morning? Is it difficult? Ez nehéz? Yes. This is the system, DXN, which says the good morning. That before the sunrise, if you get, you can understand what is DXN is. Ez az, amit a DX-en ad, hogy azt mondja mindenkinek, hogy jó reggel. So, it's not only you can see in the picture, Ez nem csak az, amit a képeken lehet látni. but you have to get up in the morning before the sunrise. Fel kell kelni a napfelkelt előtt. And which is the energy prominent when you get up before the sunrise? Which energy in the body is prominent? Melyik az az energia? Yes, Vata. Ami dominál reggel. Then you carry out after you are going for the toilet and other things, washing your mouth, you can have the meditation. Miután elmentünk a mosdóba, megmostuk a szánkat, akkor utána meditálhatunk. Because it brings the tranquility of the mind. Mert ez hozza magával az agynak a nyugodtságát. It also increases the sattvic quality of your mind. Ez ugyanúgy növeli a sattvi minőségét az agyunknak, elménknek. And this is the time
when there is no any other distraction, when you can do the meditation very well. És ez az az időpont, az egyetlen időpont, ami nem vonja el a figyelmünket a meditációtól. You try it and then you will realize that. Megpróbáljuk és rájövünk. So regular practice of meditation, A meditációnak a rendszeres gyakorlása, it's not only to sit in a silence. ez nem csak az, hogy egy csendes helyen ülünk, So it is the sitting in awareness, free from the distractions. hanem ez egy olyan, hogy ülünk a tudatosságban, szabadon a különböző dolgoktól, amik elvonják a figyelmünket. So if you get up after the sunrise, Hogyha napfelkelte után kerül fel, there are so many distractions that will not allow you to do the meditation. rengeteg minden elvonja a figyelmünket, ami nem engedi meg, hogy meditáljunk. Then there are various methods of meditation. Rengetegféle módszere van a meditációnak. That is transcendental meditation, Van transzcendentális meditáció, then Soham meditation, Sohum meditáció, and mantra chanting. és a mantráknak az éneklése. You were asking about the mantra. That is the good for the meditation. Om Gam Ganapataye Namaha. She was asking. Kérdeztem egy mantrát, és hogy hogyan kell ezt, és hogy ez jó meditációhoz. Then we come for the exercise. Itt jön a gyakorlás, feladatok. How many of you do the exercise regularly? Hányan önök közül tornáznak rendszeresen? Raise your hands. Nothing will happen. Raise your Semmi nem hands. fog történni. Because it is most important, regular exercise, Mert to maintain the health. a legfontosabb az a rendszeres torna, hogy fenntartsuk az egészséget. So it keeps the respiratory and circulatory system in a good condition. Ez a keringésünket jó kondícióban tartja. Then your digestive system and your agni, that is digestive power, also get improved. És így az agni, ami az emésztéssel kapcsolatos, az is erőre kap. And regular exercise also increase the immunity in your body. És a rendszeres torna az immunitást is növeli a szervezetünkben. At least 1 hour you should do the exercise. Mikor kell tornáznunk? You can go for walking, that is the best exercise, Vagy milyen fajtákat? A legjobb a séta, at least 4 to 5 kilometers. 4-5 kilométert. Or you can do the yoga at home, Vagy lehet jogázni otthon. or you can have the sun salute. What's this? Sun salute, I will show the Okay. picture. És még egy jön, ami a képen lesz látható. This is the sun salute. Ja, ez pedig a napötvözlése. And it's called Surya Namaskara. Így hívják. Surya means the sun. Szúria a nap. This is, you can see here, the sunrise, good morning, with the DXN again. Ez pedig a jó reggelt, a namaskar. So when you do the yoga or this sun salute, Hogyha jogázunk, akkor ezek a napüdvözlések, you can give the good exercise for your hollow organs. akkor meg tudjuk adni a jó kondícióját a valamilyen szerveinknek. Like the stomach, mint a gyomor intestine. és a belek. Yeah. In other exercises, like if you go to the gym, Más tornák, mint például ha elmegyünk a konditerembe, it is not possible to give the exercise to your hollow organs. így ez nem teszi lehetővé, hogy az emésztő szerveinknek energiát adjunk. And most of the time, they show in the picture, when you go to the gym, you have to go
via accelerator, and then you have to do the exercise there. És legszöbbször mutatják a képeken, hogy ha konditeremben megyünk, akkor először fel kell menned a lifttel, és ott fel kell tornálnod. Then we have to take the care of our sense organs. Hogyan óvjuk meg az érzékszerveinket? So eye, ear, nose, tongue and the skin, these are the 5 sense organs in the body. Az 5 érzékszervünk a szem, a fül, az orr, a nyelv és a bőr. So when you wash the face in the morning, Hogyha megmossuk az arcunkat reggel, it removes the waste from the nose, eyes and ears. ez eltávolítja a piszkot az orrunkból, a szemünkből és a füleinkből. Then you have to put some oil inside the nose with Kell the tip of the finger, az ujjunknak a hegyével egy kis olajat kell raknunk az orrunkba, and you wash the hands, feet and the face. és így megmossuk a lábainkat is, és a kezünket, akkor nem kell az orrunkat benézni. should we get some oil into our nose? Yes, one or two drops only, it's not much more. Okay, akkor kell mégiscsak. One thing is that whenever there is anything like these openings, there is vata more in the body. Hogyha bármi, ami nyílás vagy kinyílik bennünk, az azt jelenti, hogy a vata az több a szervezetünkben. If you take the ear, yes, the vata is there. If you take the nose, the vata is there. If you speak, the vata is there. Hogyha hallunk, hogyha szagolunk, és hogyha beszélünk, akkor ott a vata energia van. And vata is dry. A vata száraz. So we have to take care of vata, and that's why we have to put 1 drop of the oil in the nose. És ezért kell, mivel a vata száraz, ezért kell olajat tenni. And drink water. It's not drinking of the oil. Nem kell meginni az olajat. Then the tongue. A nyelv. So you can see there are millions of papillae on the tongue. Több millió kis részecske van a nyelvünkön, And you have to take care of that because it gives the bad breath. ezt meg kell óvnunk, mert ez használja a eltávolítja a rossz dolgokat a számból. So whatever food you eat every day, Akármilyen ételt eszünk napközben, after the digestion, the toxins are collected in the body at the cellular level. hogy az evés után a mérgek azok benne maradnak a szervezetünkben sejtszinten. And when these toxins are excess in the body, Ha ezek a mérgek túlsúlyban vannak a szervezetünkben, it shows on your tongue ezt meg lehet nézni a nyelvünkön. in the form of the coating. A bőrnek a felületén. It is a white coating. If you try to scrape it out, it will never go. Ez egy ilyen fehér réteg, amit ha megpróbálunk eltávolítani, sose jön le. So you have to wash your tongue every day. Hogyan mossuk meg meg kell mosnunk minden nap a nyelvünket, And if there is a toxin, you have to digest that toxins by taking herbal tea like the ginger tea. és így, hogyha ezeket a mérgeket meg akarjuk emészteni, akkor minden nap gyömbérteát kell innunk. And if there are no toxins, you can clean the tongue with the tongue cleaner. Hogyha nincsen méreg a nyelvünkön, akkor a nyelvtisztítót ihatjuk. We have seen this. So this is the tongue cleaner. Nem ihatjuk, ez az. And we can keep the oral hygiene in a good condition. És a szájban lévő higiéniát ezzel fent tudjuk tartani. Then you have to take the care of teeth and gums also. Hogyan tartsuk fenn a fogainknak az egészségét.
And most of the you people know about the DXN product. Legtöbbünk ismeri a DXN termékeket. They have the good toothpaste to take care of the teeth and gums. A legjobb fogkrémük van, hogy a fogakat egészségesen tartsuk. When we get up in the morning, Felkelünk reggel, usually there is lot of mucus secretions in the mouth. akkor általában rengeteg lepedék van a nyelvünkön. And it is nothing but the kapha energy in the body. És ez nem más, mint a kapha energia a testünkben. So to reduce that kapha energy, we need, which is astringent. Ahhoz, hogy ezt lecsökkentsük a nyelvünkben, a kapha energiát, akkor savas dolgot kell lennünk, Or the bitter things. vagy savanyú, keserű dolgot. So most of the toothpaste are made up of glycerin and sweet taste. És a legtöbb fogkrém pedig édes, glicerinből van. If you use that toothpaste, naturally you will not keep the good condition of your gums and teeth. Természetesen, hogyha ezeket a fogkrémeket használjuk, akkor a fogaink és az ínyunkat nem tudjuk egészségesen tartani. So you can take care by using the DXN toothpaste. És ezt úgy tudjuk egészségesen tartani, hogyha a DXN fogkrémet használjuk. That will reduce the excessive of the mouth secretions and cleans your mouth and give strength to the gums and the teeth. Így tudjuk megőrizni a fogakat és az inyaknak az erős egészségét. We have seen that. One thing is that when you do the brushing, it is better you have to use your finger because that will massage the gums. A fogkeffer helyett jobb, hogyha az ujjunkat használjuk, mert az az ínyeket masszírozza. So you can put with the finger the toothpaste on the gums, massage it and then brush it. Aha. Először, ha rárakjuk az ujjunkra a fogkrémet, és utána megmasszírozzuk a foginyakat, utána visszük pedig a fogkefét a fogakra. Then we come for the care of the nose. Most jövünk az orrnak az egészségére. We are putting one drop in the morning, but if you put like this, the medicated oil or the ghee, it is called nasya. That is putting the oil or the ghee in the nose. Ugye vagy az, hogy egy cseppet teszünk reggel az orrjukba, vagy pedig ez a nasya nevezetű dolggal öntünk az orrba olajat. And the importance is that it is not only take the care of the nose, but it also cures the diseases above the clavicle. Whatever the diseases are there, it gets cured with this nasya. És ennek a fontossága nem csak az, hogy az orrot tartjuk tisztán, hanem mindenféle betegséget, ami itt történik, azt is gyógyítja. So it is good for the hair growth, Ez jó a hajnövekedésre, good for the eyes, to keep the eyes in a good condition. eyes, hogy a szemeket is kordában tartsuk, vagy hát egészségesen. And good for other things also, És más dolgokra is jó. for the ears and other things. A szemekre és más dolgokra is jó. So we can come for the Ayurvedic healing modalities. Most pedig beszélhetünk az Ajurvéda gyógyító alapjairól. We have already seen that the balanced diet nourishes the body and mind. Már láttuk, hogy a kiegyensúlyozott táplálkozás azt táplálja a testünket és az elménket. But while taking the food, you have to consider the age, season and constitution. De amíg megválasszuk az ételünket, azzal befolyásoljuk a testfelépítésünket, a korunkat. Amikor megválasszuk az ételt, akkor figyelnünk kell arra, hogy mi a testfelépítésünk, milyen a korunk, az évszakok, ezeknek szentelni kell figyelmet. We have already seen
that there are timings for the Vata, Pitta and Kapha since morning till we go to the bed. Láttuk már, hogy ez a három energiának időszakai vannak, hogy felkelünk reggeltől estig. Similarly, in the age, there are timings for Kapha, Pitta and Vata. Hasonlóan az életkorban is ennek a három energiának időzítései vannak az ember életében. And we have seen that the Kapha is responsible for the growth. Láttuk, hogy a kapha az a növekedésért felelős. Naturally, it is more at the time when you are a child. És ez akkor van jobban jelen, amikor gyerekek vagyunk. So when you are born from the birth till the age of 20 years, this is the period for the kapha in the body. A kapha időszaka a testben a születésünktől 20 éves korunkig. So you have to select according to that your food to keep your kapha in a good condition. Így befolyásolhatjuk, hogy milyen legyen a kapha energiánk azáltal, hogy milyen energiák vagy ételeket veszünk magunkhoz ebben az időben. Why I am telling nowadays there are obesity is growing on everywhere, even in the childhood. Amit elmondhatok, hogy már a túlsúlyosság a gyerekkorban is megjelenik. And especially in USA, in America. Különösen Amerikában. So you have to take care when the baby is obese or having kapha more, you should give a proper food for that baby. Hogyan tudjuk elkerülni, hogy ne legyen túlsúlyos, és a kapha ne legyen túlsúlyban, az az, hogy megfelelő ételt adunk neki. The middle age from 20 to 22 years till you go to the 50 years, that is the pitta period in the body. A pitta időszaka a testben 20-22 éves korunkig, az 50-es éveinkig. So you should be very careful while taking the food at that period. És így is nagyon figyelni kell, hogy milyen ételeket veszünk magunkhoz ebben az időszakunkban. And the last is the old age. So 50 or 60 years onwards, you have to take care of the vata, because all energies in the body are going decreasing slowly in the body, and then the vata gets more in the body. A vata kezd el jobban dominálni a szervezetünkben 50-60 éves korunktól kezdve, amikor minden elkezd hanyatlani. We have seen about the constitution and the seasons. Mi láttuk már a testfelépítéseket és az évszakokat. Then the body work, we have talked about the exercise. Aztán beszéltünk már a tornáról. But there is, in the daily routine, Ayurveda says you have to do the self-massage. Az Ajurvéda azt mondja, hogy a napi rutinba bele kell építenünk az önmasszást is. If you want to keep yourself healthy, you have to do daily yourself the massage. Hogyha egészségesek akarunk lenni, akkor naponta masszírozni kell magunkat. And you should not remember this marma or the vital area when you are doing yourself. Only you should know how to do that massage for yourself. A mármát és a vitális területek játszanak itt szerepet, és tudni kell, hogy hogyan kell használni ezeket a masszázsokat. And you have to choose the oils according to your constitution. És a testfelépítés adja meg, hogy milyen olajokat kell használni. So vata can have the sesame oil. A vata testfelépítésűek szezámolajat használjanak. Pitta can have the coconut oil. A pitta testfelépítésük a kókuszolajat. And kapha being very oily, these people can use the powders like the calamus powder. És mivel a kapha egy nagyon olajos testfelépítésű, ezért ők inkább porokat használják. What kind of powder? Calamus. You know the calamus? Chickpea flour and other No, chickpea is also there. You know the chickpeas? flour. Garbanzo? Anybody knows? Or herbal powders? Or the red It's a lentil mixture. powder? It's a mixture. No, only the single powder you can use. Ez Because it is gyógynövény. being astringent, it is good for the kapha.
Mivel ez savas hatású, ez jó akár fájnak, mert úgy olajos. Yeah. There are other herbal powders are also available in the market, Más gyógynövényporok is elérhetőek a piacon, and you can use that powders. For example, if you take the powder of the, it is not possible to tell it is some herbal powder, because you should know the botanical name of that particular herb. nem tudja elmondani, mert ugye megvan, hogy milyennek a pontos neve, amit nem tudok. You can see the self massage, how you can do it. Itt lehet látni az önmasszást, hogy hogyan kell csinálni. But once in a month you can have the massage from the masseur. Egyszer havonta lehet masszörhöz menni. Everybody likes the massage. Mindenki szereti a masszást. Gives the tranquility to the body and mind, Használjuk ki a nyugodtságát az elmének és a testnek, and it also increases the circulation in the body, és ez növeli a vérkeringést a testünkben, and it also removes the toxins from your body. és ez is távolítja a salakanyagokat a testünkből. These are the different methods of massage by the masseurs, Különböző módszerei a masszázsnak a masszörök által, and this is the method in South India, in Kerala. és ez a masszázs módszer Dél-Indiában, Keralában. There the two masseurs work simultaneously on your body parts. Ahol két masször egyszerre dolgozik a testen. Again, this is the method of fomentation. Ez a módszere a fermentation. Fomentation, making they take the herbs from the decoction, and they make the bolus and put it on your body as a treatment part of it. Aha. Ebben a dolgokban gyógynövények vannak, és ezt teszik rá a testünkre. Then we come for the herbs. Most itt vagyunk a gyógynövényeknél. The Ayurveda uses hundreds of natural herbs. Több mint 100 féle gyógynövényt használ az Ajurvéda, And similarly, DXN also uses the normal things, but it is in the form of a food. és a DX-en is hasonlóan ezeket használja, csak étel formájában. Again, the action of the herb is based on energetic principles, Energetikai alapelveken alapszik az, hogy hogyan működnek a gyógynövények, and then the majority of these herbs are used as per proper doses. és a többség ezeknek a gyógynövényeknek a megfelelő adagolás alapján használva, And it will not give any side effects as such. és nem fognak semmiféle mellékhatást adni. Then we come for the Panchakarma. Itt vagyunk a Panchakarmánál. Pancha is the five. Fire? Five. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. A Panch az 5, And karma are the procedures. a karma pedig a folyamatok. So cleansing procedure in Ayurveda. Panchakarma are the cleansing procedures in Ayurveda. Ez a dolog, ez a tisztító folyamatokat jelenti az Ajurvédában. And we know we accumulate lot of toxins, not only from the food, but from the air and water also. Mi nagyon sok méreganyagot gyűjtünk össze minden nap az ételből, a levegőből és a vízből, And we have to remove that from our body. és meg kell tanulnunk, hogy hogyan távolítsuk el a szervezetünkből. So if we remove that, then we can remain healthy. Ezeket el tudjuk távolítani, akkor egészségesek tudunk maradni. We are not going in details because it is not easy to teach you. We are going to give you only the basic principles. Nem megyünk bele részletesen, mert nagyon nehéz ezt tanítani így nagy közönség előtt. So if you learn the basic principles, then you can go with the in detail about the Panchakarma. Hogyha megtanuljuk az alapokat, akkor tudunk a részleteiben belemenni a Panchakarmába.
Here are some of the books. Itt van. This is the book of mine in the Spanish language. Ez az a könyv, amit ő írt hindi és spanyol nyelven, Szakácskönyv. szakácskönyv. Then there is Ayurveda and Wellness Ez in pedig, Hungarian language. ez magyarul van meg, ez az Ajurvéda Wellness című könyv. Then in Italian, Ayurvedic Treatment, Ajurvéda kezelés olaszul, written by Dr. Subhash Ranade. a férje írta ezt. And lastly, there is Ayurveda Wesen und Methodik in German language. Ez pedig szintén a férje írta németül, módok és módszerek. Written by Dr. Subhash Ranade. Dr. Subhash Ranade által írva. So you can see that Ayurveda is a complete way of life. Ahogy láthatjuk, az Ajurvéda egy teljes életmód. It has neither beginning nor end. Ennek nincs se vége, se eleje, se vége. It is the divine medical science. Ez az ősi orvostudomány, isteni orvostudomány. And if you follow the Ayurvedic way of life, Hogyha néhányan közülünk követjük ezt az életstílust, you can have the long, healthy life. akkor megkaphatjuk a hosszú, egészséges életet. And it is worth and requires a lifetime of study. És ez megkövetel és javasol is egy élethosszig tartó folyamatot, tanulást. It is not only 1 hour study. Ez nem csak egy órás tanulás. So I am thankful to all of you. Thankful to her for her nice translation, Köszönöm mindenkinek a and fordítást. thankful to Sabo and Mrs. Sabo for their invitation, because only of them we have the chance to go with you and share some thoughts about the Ayurveda. Thank you very much. My wife, Dr. Sunanda, Éppen most hallottak a feleségemtől, Sunandától egy gyönyörű előadást. the information about the basic principles that she told you just now, Az alapinformációkra, amiket épp most mondott el, we teach in Ayurvedic colleges in 3 semesters, that is 1.5 years. másfél évig tanítunk főiskolákban 3 szemesztert. And just now she gave you the gist in 1 hour. És ezt mind ő átadta 1 órában. So I know that it's very difficult Tudom, hogy ez nagyon nehéz, because all these words are new to you. mivel ezek a dolgok újak, All these concepts are new to you. mivel ezek a koncepciók, elvek újak számunkra, And certain things you never thought in your life. és bizonyos dolgokat sose hallottunk az életünkben. Like getting up before the sunrise. Mint például napfelkelt előtt felkelni. Or putting a little bit of oil into the nose. Vagy például egy kicsi olajat tenni az orrunkba. But these are traditions and they are very much helpful to keep you healthy. De ezek nagyon régi hagyományok, amelyek segítenek egészségesnek maradni. Well, considering my wife, my job is very easy. Nézve a feleségem munkáját, az én munkám nagyon könnyű. Because I am going to talk about the product that you already know. Mert én a termékről fogok beszélni, amit már mindenki ismer, And that is Ganoderma lucidum. és ez a Ganoderma lucidium. Most of you are using this product. Többjük használja is ezt a terméket. Most of you have experienced the effect and powerful results of this product. Sokunknak van tapasztalata is ennek a hatásáról. I'm just going to give you some scientific information Néhány tudományos információt szeretnék átadni, and share with you some of my experience of using Ganoderma. és szeretném megosztani néhány saját tapasztalatomat a Ganoderma használással. As you know, we practice Ayurveda since last 50 years, Az elmúlt 50 évben használjuk már az Ajurvédát, and we not only treat patients in India, és nem csak Indiában kezeljük az embereket, but we treat patients from all over the world.
de az egész világról jönnek hozzánk páciensek. because we travel 100,000 miles every year. Minden évben 100 000 kilométert utazunk. So we see patients from all over the world, Tehát mindenhonnan vannak pácienseink. in Europe, United States, Canada, South Africa, name the country and we see the patients. Amerikában, Kanadában, Dél-Afrikában, mondd csak az országot, és mi látjuk az emberek arcát. So Ganoderma, actually the botanical name is Ganoderma lucidium, A botanikus neve Ganoderma lucidium, and it has two names, Lindsay and Reishi, or Reishi Ganoderma, RG and GM. Yeah. és két neve van, a Lindsay és a Reishi, a GL és az RG, a gombának a két része. There are two words in Ganoderma, Gano and Derma. Két szó van a Ganodermában, a Gano és a Derma. Gano means brightness, A Gano azt jelenti, hogy fényesség, and Derma is your skin. a Derma pedig a bőrünk. So one of the benefits of using this particular mushroom is having a beautiful skin. Az egyik jótékony hatása, hogy használjuk ezt a gombát, az a gyönyörű bőr. Basically, it's a very good food with many nutritious qualities. Alapvetően ez egy nagyon jó étel, nagyon sok hasznos tápanyaggal, táplálékkal. You know, in India and China, using mushroom is a very ancient tradition. Tudják, Kínában a gombáknak a használata egy nagyon régi ősi dolog. And we use it as a food since many thousands of years. És ételként használjuk már több ezer éve. So this is an ancient picture of a traditional Chinese medicine. One monk using in his hand, he is holding a Ganoderma, that is the red mushroom. Ez egy ősi kép egy kínai szerzetesről, aki Ganodermát tart a kezében. And mainly the mushrooms in India are available in the Himalayan ranges where there is a lot of snow, high mountains. A legtöbb gomba a Himalája hegyeiben található, ahol hó van. In Sanskrit, the mushroom is known with the word as chhatrak. It's difficult to pronounce. Chhatrak. Yeah, but it is there. Okay. Szanszkritul a gombát így hívják, csatrák. These are some pictures of the Himalayan mushrooms that are found in the higher altitudes. A magaslati levegőn itt van néhány kép Himalája gombáiról, Some types. néhány típus. And the most important quality of mushroom is that it is sweet in taste and cold in potency and gives nutrition and immunity to the body. A legelső, legfontosabb dolga, hatása a gombának az az, hogy édes, az, hogy a potenciát, hűvös a potenciában, és hogy táplálja, és az immunt erősíti. Well, it is said that at a very ancient time, Nagyon ősi, régi korban the gods were also staying in the Himalayan mountains. az istenek a Himalájában voltak, éltek. And they were preparing excellent wine from mushrooms. És kiváló bort készítettek a gombákból. And they used to drink this wine and achieve longevity. Ezt itták és elérték a hosszú életet. So not only human beings, but gods were also using these mushrooms. Tehát nem csak az emberek, hanem az istenek is használták ezt a gombát. In traditional Chinese medicine also, A hagyományos kínai gyógyászatban is Ganoderma or mushrooms are used as a nutritious substance, a Ganoderma és más gombák is táplálékként használják őket. has a lot of vitamin B Nagyon sok B-vitaminnal, and very important minerals like copper and selenium and phosphorus. és nagyon fontos ásványi anyagokkal, mint a réz, a szelénium és a foszfor. So what are the important qualities of Ganoderma? Mik a fő minőségei a Ganodermának? Just now Dr. Sunanda talked about panchakarma or purificatory procedures. Épp most beszélt dr. Sunanda Ranade a tisztító hatásáról, erről a panchakarmáról, That we accumulate toxins. hogy gyűjtjük magunkba a mérgeket, And if we want to keep ourselves healthy, és hogyha magunkat egészségesen akarjuk tartani, we must clean our body from time to time.
időről időre tisztítanunk kell a testünket. So detoxification is necessary to remain healthy. Tehát a méregtelenítés az fontos, hogy egészségesek maradjunk. So if you use Ganoderma regularly, Hogyha a Ganodermát rendszeresen használjuk, it removes the toxins from the body and keeps the body clean. akkor eltávolítja a mérgeket a szervezetből, és a testet egészségesen tartja. In the scientific literature, you will find that there are 5 important qualities of Ganoderma. A tudományos irodalom 5 fontos fajtáját említi a Ganodermának. Number 1, Az első, it has many polysaccharides. nagyon sok poliszaharid van benne. These are nutrient substances Ezek tápanyagok, and they also clean the body. és ezek is tisztítják a szervezetet. They also have healing ability. És szintén, és van neki gyógyító képessége is. When you use Ganoderma regularly, Hogyha rendszeresen használjuk a Ganodermát, they prevent akkor ők megelőznek. the growth of abnormal cells. Az abnormális sejtek növekedését megelőzik. What is cancer? Mi a rák? The growth of abnormal cells. A sejtek túlszaporodása. There are hundreds of types of cancers, Több mint 100 fajtája van a ráknak, but the most common quality of any cancer de a legelterjedtebb típusa a ráknak, that our cells starts growing rapidly. hogy a sejtjeink elkezdenek nőni nagyon gyorsan. There is no control on the growth of our cells. Nincs semmilyen kontroll azon, hogy nőnek a sejtek. And also abnormal cells are produced in cancer. És nem csak, és abnormális sejtek is termelődnek. So the basic quality of Ganoderma, Tehát az alapvető minősége a gombának, Ganodermának, that it prevents the abnormal growth of the cells hogy megelőzi a sejteknek az abnormális növekedését, and makes the cells properly proper multiplication of the cells. és segít az, hogy megfelelően sokszorozódjanak a normális sejtek. Also it prevents degeneration of cells. A sejteknek a degenerációját is megelőzi. These polysaccharides, Ezek a poliszaharidok, they increase the oxygen carrying capacity of blood. ez megnöveli, a poliszaharidok megnövelik a vérünk oxigénvívő képességét. The more the oxygen carrying capacity of the blood, the more vitality you have. Minél több a vérünknek az oxigén szállító képessége, annál egészségesebbek vagyunk. Naturally you remain more energetic. Egyszerűen csak energikusabbak vagyunk. So polysaccharides are basically nutrient substances Tehát a poliszaharidok alapvetően tápanyagok, having healing properties also. amiknek van gyógyító hatásuk is. So this is the first and foremost quality of Ganoderma. Tehát ez az első és legfontosabb tulajdonsága a Ganodermának. Then second is it's anti-inflammatory. A második pedig a gyulladások csökkenése. It prevents inflammation of the body cells. Megakadályozza, hogy gyulladásban legyenek a sejtek. We get many diseases because of infection Nagyon sok betegséget kapunk fertőzések által, from different bacteria and viruses. különböző baktériumoktól és vírusoktól. So regular consumption of Ganoderma Tehát a rendszeres fogyasztása a Ganodermának prevents these infections and inflammations. megelőzi ezeket a fertőzéseket és a gyulladásokat. It also protects our nerve cells. Szintén támogatja az agy sejtjeinket. Unfortunately, during these days we hear a lot of central nervous or nervous diseases growing in the society. Sajnos manapság egyre több központi idegrendszeri megbetegedés hallunk, ami növekszik a társadalomban. Do you know some of the names of the diseases? Valaki neveket tud az ilyen betegségekről? Like Alzheimer's, Parkinson's. All these diseases are related with the central nervous system or the nerve tissue. Ezek mind a központi idegrendszerhez kapcsolódnak, vagy az agyi sejtekhez. Although they are the diseases of the old age,
These are diseases, when the man becomes old, they appear. Minél idősebb lesz az ember, annál jobban megjelennek ezek a betegségek. Well, unfortunately, they are now appearing in the younger age also. De sajnos most már megjelennek a fiatalabb korosztálynál is. So, taking Ganoderma regularly protects your nerve tissues. Tehát a Ganoderma rendszeres használata megakadályozza az idegrendszer gyulladásabb betegségek. Another most important thing is that it controls your lipid levels or fat levels in the blood. Itt ez szintén kontrollálja azt, hogy milyen a lipid, a zsírszint a testünkben. Nowadays we hear about cholesterol. Manapság állandóan hallunk a koleszterolról, High levels of cholesterol magas szintű koleszterol, gives rise to heart attacks, az szívinfarktust okoz, gives rise to hypertension, blood pressure, magas vérnyomást is okozhat, gives rise to strokes. és sztrókot is okozhat. So regular use of Ganoderma will prevent these diseases because it will control the lipid factors in the blood. Tehát a Ganoderma megelőzi ezeket a betegségeket is, mert lecsökkenti a zsírszintet. So this is a very important function of Ganoderma. Tehát ez egy nagyon fontos tulajdonsága a Ganodermának. Then they also work as an adaptogen. Úgy is működnek, mint adaptogének. That means it helps to build all the 7 tissues in the body. Ez segít abban, hogy mind a 7 szövet jól működjön. The modern medicine thinks that there are 4 tissues. According to modern medicine, A modern orvoslás szerint csak 4 szövet van. there are 4 tissues in the body. 4 szövet van a testben. Connective tissue, A connective szövet. tissue, muscular tissue, nerve tissue and epithelium. Okay. Az ideg Difficult to sejtek, translate? No. az izomsejtek és a megújuló sejtek, a szövetek. And according to Ayurveda, there are 7 tissues. Az Ajurvéda szerint 7 szövet van. So Ganoderma gives nutrition to all the 7 tissues in the body. Tehát a Ganoderma tápanyagot jelent minden 7 szövet számára. It also regulates our hormonal system in the body. Ez szintén egyensúlyba tartja a hormonális háztartásunkat. The most important thing that you have to know about the Ganoderma or spirulina Amit a Ganodermán kívül még fontos, hogy tudjunk róla, az a spirulina, is that we do not treat the diseases. az, hogy ne csapjanak be minket a betegségek. We help the body to heal itself És segítünk a szervezetnek, hogy saját maga gyógyítsa, because Ganoderma is food basically. mert a Ganoderma igazából egy teljes dolog. That will nourish your body Táplálja a testet, and increase your immunity és növeli az ellenálló képességet, to fight against the diseases. hogy harcoljunk a betegségek ellen. We have already talked about rasayana or rejuvenation, Már beszéltünk a raszayanról, a megfiatalodásról. and in short we can say that it is antioxidant. Ez antioxidáns. What is antioxidant? Mi az antioxidáns? Every day during the metabolism, Minden nap az anyagcsere során minute waste products are formed in our body. kicsi alapanyagok termelődnek a szervezetünkben. If they start accumulating in the body, Hogy ezek elkezdenek összegyűlni a szervezetben, they create diseases. ezek okoznak betegséget. With antioxidant property, these minute waste products are thrown out of the body. Ezáltal az antioxidáns jelleggel ezek a gyökök kimennek a szervezetünkből. And with the proper use of Ganoderma, it also acts as an anti-aging. That means it doesn't allow you to become old. Hogyha használjuk a Ganodermát, akkor segít abban is, hogy fiatalok maradjunk. Isn't it? Everybody wants to remain young, right? Who doesn't want? Everybody wants. So take Ganoderma. Mindenki fiatal akar maradni, nem? Tehát szedjenek Ganodermát. Well, just let's talk about our experience of using Ganoderma. Most beszéljünk a mi saját tapasztalatokról a Ganoderma használattal. As I told you, we go around the world Megyünk az egész világban, and we have been to 67 countries in all the 5 continents.
és már voltunk 67 országban az összes kontinensen. We have treated practically cancer of all different types. Mindenféle típusát a ráknak gyógyítottuk már. We have treated autoimmune diseases patients. Már kezeltünk autoimmunbetegséggel rendelkező betegeket. Unfortunately, these diseases are increasing in today's society as well. Sajnos ez a fajta megbetegedés, az autoimmun is növekszik a társadalomban. For autoimmune disease and for cancers, the normal treatment that is given is they try to suppress the abnormal immune system in the body. Az anti-immunbetegségeknél, autoimmunbetegségeknél azt teszik, hogy elnyomják ezeket az abnormális sejteket. You know that in cancer, radiotherapy and chemotherapy is given. Kemoterápia, sugárterápiát adnak a ráknál. And the patient always suffers from some side effects because of these things. És a beteg mindig szenved mellékhatásoktól. Usually the patient comes to us in all these different stages of the disease. Mindenféle beteg jön hozzánk a betegsége különböző állapotában. So along with our Ayurvedic medicines, Együtt az Ajurvéda orvoslással we also use RG and GL. mi használunk RG-t és GL-t is. You know that these are the two types of Ganoderma. Tudják, a Ganodermának ez a két típusa, RG-GL. And we give doses from 2 pairs 3 times a day Mi úgy adjuk a dózist, hogy 2 párt adunk belőle 3-szor naponta, to even to 6 pairs a day, még addig is, hogy elmegyünk 6 párig naponta, depending on the condition of the patient, depending on the age of the patient, and depending on the severity of the diseases. a betegség súlyossága, az életkora és maga a betegség állapotától függően. In very severe conditions, Nagyon súlyos esetekben we give 20 to 40 capsules a day also. adunk 20-30 kapszulát is naponta. In our experience, so far we have not found any reaction to the Ganoderma in all the patients. Ez idáig még semmilyen reakciót nem találtunk betegeknél erre a nagy mennyiségű. People ask me why. Az emberek azt kérdezik tőlem, miért? My answer is simple. Ez egyszerű. It's food. Ez teljes. And therefore there are no reactions to the Ganoderma. És ezért nincsen reakció. So you can safely give Ganoderma Biztonságosan adhatjuk a Ganodermát in all these different types of diseases. a különböző betegségek típusainál. How many of you have visited the DXN factory in Malaysia? Hányan önök közül látogatták meg a DXN Very good. farmot Malajziában? Yes, 3 people are there. Very nice. They know how the factory is. It is absolutely beautiful. We were invited by Dr. Lim. Ez egy nagyon gyönyörű rész, amit Dr. Dato Lim alapított. We had a wonderful conference in Malaysia about 3 years back. 3 évvel ezelőtt egy nagyon jó konferenciánk volt. This is the DXN factory's entrance in Aloseta. Alóeszetárban ez a DXN cégnek a bejárata. Basic substance for growing Ganoderma is dust powder of a rubber wool, wool from the rubber trees. Az alapvető alapanyag az pedig egyfajta por, egy ilyen pelyva, amiben beleteszik a Ganodermát. So first the powder of rubber wool is prepared. Először elkészítik ezt a tápanyagot a Ganodermának, Then it is filled in the plastic bags. és ezt belerakják műanyag táskákba. You can see these bags. Itt láthatók a táskák. Then these bags are properly sterilized. Ezeket megfelelően sterilizálják, They pass through these machines átmennek ezen a gépen, and they are completely sterilized. és teljesen sterilek lesznek. After sterilization, Sterilizáció után a Ganoderma culture is introduced into each plastic bag which contains rubber dust. ezután egy ilyen Ganoderma gombakultúrát beleraknak egy ilyen gombába, vagy egy ilyen rizspelybe az acsugóba, And it is kept in a cool and humid place és ezt egy hideg és párás helyen tárolják, where there is a constant flow of water ahol egy állandó vízfolyás van. so that the mushroom starts growing. És elkezdenek a gombák nőni. And then you can see that the mushroom has been completely grown within 3 weeks. You can see the big Ganoderma coming out of each plastic bag. Itt látható, hogy a Ganoderma kijön minden egyes zsákból 3 hét után. It's all organic. Mindegyik szerves. Then it is collected and powdered. Aztán ezt összegyűjtik és porrá And then it is taken to the DXN factory which is there in Aloseta. és aztán elviszik a gyárba, ami ott van Alóeszetárban. So remember that for formation of Ganoderma there is a strict quality control. There is no compromisation
with the quality. Nagyon szigorú minőségellenőrzése van a cégnek, és nincs kompromisszum. And then the capsules are filled, Megtöltik a kapszulákat, and then they come to the market. és aztán így mennek a piacra. Yeah. So Ganoderma acts like a rasaya, A Ganoderma tehát úgy működik, mint egy rejuvenation. fiatalító It's an ancient Ayurvedic concept, Ez egy nagyon régi ősi Ajurvéda elv, which means that it increases or boosts all the 7 tissues ami azt jelenti, hogy megnöveli az összes 7 féle szövetet, and gives strength to all the tissues, és mindegyiknek erőt ad, increases the immunity, megerősíti az ellenálló képességét, and helps the body to fight against the diseases. és segít a testnek, hogy küzdjön a betegségek ellen. It is called as mushroom of immortality, Úgy hívják ezt a gombát, hogy a halhatatlanság gombát. because they say that there are more than 300 active components in Ganoderma. Több mint 200 aktív komponense van a Ganodermának. We have already talked about the 5 most important qualities. Mert beszéltünk az 5 legfontosabb tulajdonságáról. Thank you very much. I wish you all health and wealth. Namaste. Köszönöm szépen mindenkinek a Thank you. Nagyon szépen köszönöm, és megkérem a kedves feleséget is, please come. Yeah, please, Yeah, just check it. Sunanda. Shut down here so that you can get it. I can understand by his hands. No need of your translation. És hát nagyon-nagyon szépen szeretném megköszönni, hogy itt voltak velünk, és elfogadták a meghívásunkat, és ellátogattak ebbe a kisvárosba. We would like to thank you for you to come here and to accept our invitation to this town. Remélem látjuk még őket újra itt Magyarországon. We hope we will see you in Hungary next time as well. Yes. És hogy emlékezzenek erre a kisvárosra és a szépségeire, fogadjátok a sok szeretettel tőlünk ezt a kis könyvet. To remember of the beauties of this Oh, he has already shown us that. Thank you very much. Thank you. It's our pleasure. But before we finish, I have one more important function. Van még egy feladatom, mielőtt megyünk. Oh, thank you. Madam. Dr. Anish, please come here. Dr. Anish, kérem jöjjön ide. I'm very happy to introduce Dr. Anish. Come. Nagyon boldog vagyok, hogy Dr. Anisht bemutathatom. He's a BMS graduate, an Ayurvedic doctor, És Ajurvéda orvos. practicing in your city. Ebben a városban praxizál. So whenever you want some beautiful massage, go to him. Namaste. Jó, és már csak egy dolog maradt hátra, hogy megköszönjem Kittinek azt, hogy ezt az egészet mindenki által érthetővé tette, úgyhogy nagyon-nagyon szépen köszönöm, és nektek gratulálok. És hát mindenkinek nagyon-nagyon jó egészséget kívánunk, és aki továbbra is érdeklődik a Ganoderma vagy a DXN terméke iránt, 2 hetente csütörtökönként tartunk a Szivárványházban egy órás mindig egy Ganoderma Clubot, és mindenki szeretettel látunk, a fő témák és mindig az egészség. Úgyhogy mindenkinek jó pihenést, és örülünk, hogy itt voltak. És még egyet akartam mondani, hogy aki fölírta a nevét a videónak a megtekintésére, én megpróbálok utána nézni annak a könyvnek, ami magyarul itt van az Ajurvédáról, és amit az úr írt. Biztos vagyok benne, hogy ha nagyobb tételbe rendelünk, akkor kedvezményt kapunk, úgyhogy akinek érdeklődik, vagy szeretné ezt a könyvet megrendelni, tegyen egy X-et a neve mellé, és akkor nagyjából olyan tételről tárgyalunk a kiadóval, vagy a forgalmazóval. Úgyhogy köszönjük szépen még mindenkinek a részvételt. Exit.